úgy gondolom, hogy az idény pedig most játszottunk a legjobban. A listavezető ellen tényleg nem tudok elmarasztalni senkit, mert küzdött, hajtott, ráadásul most ez jó játékkal is párosul, tehát szélen is, középen is nagyon jó támadásokat vezettünk hátul, úgy gondolom. Addig megoldottuk, amíg lehetett. Várható volt, hogy egyszer-kétszer azért el fog jutni az ellenfél kapunkig. Ez be is következett, de hát 11-est hibáztunk, 4-5-ször kapussal szemben voltunk, sajnos olyan spirálban vagyunk, hogy még egyelőre nem sikerül az, hogy nem sikerül berúgni a motor, de én megdicsértem a srácokat, mert tényleg most úgy mondom, hogy a játék is timmelt, mertek focizni, cselezni, csak a pont hiányzott az idő, úgyhogy majd bízom benne, jövő héten a sikerül. Nehéz mérkőzésre készültünk, aztán az 5. percben kiderült, hogy ez az is lesz, hiszen 2 méterről üres kapuba kapufát rúgtunk, és utána pedig egy ritkán látható potyagólt kaptunk, nem is tudom, a 4., 5., 6. percben, tehát innentől kezdve tudtuk, hogy vagyis éreztem, hogy ez nagyon nehéz lesz. Aztán az első fél időben még próbáltuk magunkat mélyebbre húzni, hiszen egy 11-est is összehoztunk, amit aztán ugye a vendégek kihagytak, és hát a második fél időben feltettünk mindent egy lapra, próbáljunk egyenlíteni. Persze hátul megint belehibáztunk, 2-szer lyukat rúgtunk. Ebből az ellenfélnek 2 nagy zicsere volt, amit szerencsére a kapusunk az mérkőzés elején elkövetett óriási hibáját kijavította, és utána pedig nyomásunk góllá érett. Egy gyönyörű gólt rúgtunk, szerintem szépen kijátszottuk. Hát én egy kicsit magunk felé hajolva azt mondom, hogy igazságos döntetlen született.